kettő, de ezt a beszállásom az és mert ez az ott a bal, miután ez kettő, megváltozott még egyszer. Úgy van, bal, jön rá felette, jön rá, belelát kettőt, megállít, nagyon szép kettő, úgy van, viszont ez ez nincs, úgy van, elmozogsz. Hopp, papá, nem tudod, és csak visszateszed a kezed, tessék. Visszateszed a kezed, visszateszed. Hopp, most jó. Csak jó, még egy ide bele, ez az. Bal, időt nézed. Megvan. Idő?